Sok szeretettel köszöntöm a kedves hallgatókat. Ugye már nem először állunk itt, és a mai alkalommal a rákbetegségeknek a természetes gyógymódjairól, egyáltalán rákbetegségről fogunk beszélni. Csak szeretném az előadónkat bemutatni, akinek a neve dr. Adán Sánchez. Mexikóból érkezett eredetileg, de jelenleg az USA-ban él, és ugyanabban az intézetben dolgozik, ahol a másik előadónk, akik már tetszenek ismerni sokan, dr. Win Horsley is dolgozott régebben. Ők régóta ismerik egymást, munkatársak, és dr. Sánchez most itt tartózkodik Magyarországon, tehát a közelbe, turnusokon vett részt, és hát gondoltuk, hogy dr. Horsley volt ugye erre a mai előadásra hát kijelölve, hogy ezt ő tartaná, de gondoltuk, hogy ha használjuk az alkalmat, ha lehet egy vendégelőadót is hívni, ezt beszéltük Áronnal, hogy ez talán jó is lenne, hiszen ő már nem sokáig lesz a körünkben, még néhány nap és elutazik vissza a jelenlegi lakhelyére. Úgyhogy át is adom akkor neki a szót, hát ő fogja tartani a mai előadást. Remélem, hogy hallható így a hangerő megfelelő? Ezzel a hangerővel igyekszek majd én is fordítani. It's your turn. Okay, good evening everyone. Jó estét kívánok mindenkinek! Welcome for coming to this presentation about cancer. És hát tényleg örülünk, hogy tetszettek jönni erre az előadásra, ami a rákról fog szólni. I have been working in UC Pines, which is a lifestyle center located in Seal, UC Pines-ban dolgozom, ami egy életmódközpont, ez Seal város közelében található az USA-ban, Alabama államban. For 11 years, and one of the main conditions that we treat at the lifestyle center is cancer. 11 éve dolgozom ott, és az egyik fő betegség, amit kezelünk, az éppen a rákbetegség. And in these 11 years, I have been witnessing many miracles. És a 11 évem alatt nagyon sok csodának voltam a szemtanúja. So how God and natural treatments can work in favor to prevent and cure cancer. És azt láttam, hogy hogyan lehetséges az, hogy Isten és a természetes gyógymódok, a kettő együtt képes visszafordítani és meggyógyítani a rákbetegséget. So this evening we are going to discover, we are going to review what is the cause of cancer. Az előadásban először át fogjuk tekinteni azt, hogy mi az oka a rákbetegségnek. And I'm saying what's the cause because many times we are just treating the effect and not the cause. Azért beszélek az okról, mert nagyon sokszor csak a következményt kezeljük, és nem az okokat. And it's very important to know what's the cause of cancer. És nagyon fontos tudni, hogy mi a rákbetegségnek az oka. Because if we know what's the cause, we can prevent. Ha nem tudjuk az okot, akkor nem is tudjuk megelőzni. Right? Ugye ez világos mindenkinek. Tehát sokszor a hatását kezeljük valaminek. We don't want to treat just the symptoms. Tehát a tüneteket kezeljük, és nem elég, ha csak a tüneteket kezeljük. And besides cancer, this is the same for any condition, diabetes. És ugyanez a helyzet nem csak a rákbetegségnél, a cukorbetegségnél is. Most of the time with the medications, we are just treating the symptoms. A gyógyszerekkel csak a tüneteket kezeljük. High cholesterol. Magas koleszterinnél ugyanez van. The same, just the symptom, but not Tehát csak a tüneteket kezeljük, nem az okot. Ugye megfigyeltük ezt? Hypertension. Magas vérnyomásnál szintén ugyanez van. Just treating the symptoms. Megint csak tüneteket kezeljük, és nem az okot. So I just want to ask a question. What do you think that it could be the cause of cancer? Szeretnék itt egy kérdést is feltenni önöknek, hogy mi lehet a rákbetegségnek az oka? What do you think? Mit gondolnak erről? Give me an answer. Adjanak erre választ, hogyha lehet ilyet kérni. Spiritual problems. That's a good answer. Ez nagyon jó válasz. Emotional problems. Tehát érzelmi problémák, stressz, One of the main ones. ez egyik fő ok. Good answer. Diet, she says. Diet. That's another problem. Ez egy másik probléma. What's another one? Esetleg továbbiak még? Cell growth, they said. Yeah, cell growth, but Igen. it's uncontrolled cell growth, right? Igen, ez tényleg egy ilyen Yeah, that's. ellenőrizetlen sejtburjánzás. However, what is going to stimulate that De uncontrolled cell mi fogja growth? ezt serkenteni, ezt a sejtburjánzást? Mi fogja ezt elősegíteni, kiváltani? Stress. Ugye a stressz, az étrend,
What else? Mi még? Just unhealthy lifestyle. Unhealthy lifestyle, alcohol, tobacco, Alkohol, ugye cigaretta, lack of exercise. a testmozgás hiánya. Well, let's see something very important about the statistics here in Romania and Most Hungary. nézzük meg kicsit a statisztikákat, romániai Do you statisztikákat. know that cancer is a second leading cause of death in Romania and in Hungary? Tudtuk ezt, hogy a rákbetegség Romániában és Magyarországon is a második vezető halálok. Az első az a szívbetegségek. Very interesting thing is that compared to Hungary, Nagyon érdekes, ugye összehasonlítjuk Magyarországot és Romániát. here in Romania, there are Itt Romániában 95 deaths per 100,000 individuals. 95-en halnak meg 100 000 lakosra nézve. It's a big difference. 328 in Hungary. Magyarországon 95 viszont 328-an halnak meg, tehát sokkal többen, ez egy nagy különbség a két ország Guess között. what? We are very close to the border with Hungary. Itt ugye most közel vagyunk a román határhoz, vagy Exactly, magyar so probably határhoz. it's going to be the same here. Valószínűleg itt hasonló lehet a helyzet Magyarországon. Yeah. The main cancer that they are affecting here in Romania and Hungary. Itt Romániában és Magyarországon is a fő ráktípus, az leggyakoribb az a tüdőrák, Lung cancer, colorectal cancer, akkor a vastagbélrák a következő, breast cancer, mellrák, unfortunately, sajnos ez is ott van, and friends, pancreatic cancer, which is the worst one. és a hasnyálmirigy rák, ugye, ami a legrosszabb. After the diagnosis of pancreatic cancer, you will have only 6 months of lifespan. Ha valakit hasnyálmirigy rákkal diagnosztizálnak, általában 6 hónapja van hátra ezután. And cancer, it's very different than diabetes and hypertension. That's why we need to know how to prevent it. És ugye a rákbetegség egész más a cukorbetegséghez vagy a szívbetegségekhez képest, ezért is tudnunk kell, hogy hogyan tudjuk megakadályozni. Every year in Romania, there are 81 cases of cancer per 100,000 people. Itt Romániában 81 eset fordul elő rákos megbetegedés minden 100 000 lakosra nézve. And here it seems like there is a good detection and treatment program in Romania. Valószínűleg itt jobb a kezelési program Romániában, tehát kevesebben halnak meg benne. So now, what are the causes most important of cancer we have here in Romania and Hungary? Smoking, Itt látjuk a fő okokat a rákbetegségre nézve: dohányzás, obesity, elhízás, alcohol, alkohol, air pollution. légszennyezés, And one of the main problems is that we are not screening early. Okay? és még egy probléma, ugye, hogy a szűrővizsgálatok nem történnek meg időben So Magyarországon. females, Különösen very a important. hölgyeknél, ugye If nagyon you fontos. feel any lump in your breast, Ha bármilyen csomót tapasztal valaki a mellében, ugye a you hölgyeknél, can do an auto-evaluation, right, of your breast. Kiki magát is megvizsgálhatja So it's ezzel very kapcsolatban. important. As soon as you find something different, Azonnal, please ahogy valamit találtunk talk with your magunkon, primary care physician rögtön azonnal lépjünk kapcsolatba az orvosunkkal, and tell your concerns, okay? és mondjuk el az aggodalmainkat. And males, Férfiaknál pedig, if you are feeling something different with your when you are urinating, ha bármilyen változást érzünk a vizelés tapasztalatában, or any pain in your lower back, on your vagy hips as well, bármilyen deréktáji fájdalmat tapasztalunk, or you are urinating a lot during the night, vagy éjszaka gyakran kell felkelnünk vizeletürítés talk miatt, with your physician. And if your Rögtön. age is around 55 or 65, és a korunk elérte már az 55-öt vagy a 60-at, talk with your physician. beszéljünk az orvosunkkal. Females, if your age around 45, Hölgyek, hogyha elértük a 45 éves kort, vagy afelett vagyunk már, it's very important to check your breast, okay? nagyon fontos ugye a melleket megvizsgálni. And one of the main problems Ellenőrizni. of having breast cancer is going to be using preconceptives. Kontraszeptív, oké. Contraceptive.
A hölgyeknél ugye az, ami még itt a mellráknak a kialakulását befolyásolja az, hogyha fogamzásgátlókat használnak, Put together preconceptives and smoking, és ehhez még jön a dohányzás is, it's going to be a bump. ez ugye egy nagyon nagy lökést adhat a ráknak. Some facts. Néhány tényt szeretnék még mondani. Hungary has the highest cancer mortality here in Europe. Magyarországon van a legmagasabb elhalálozás, rákhoz kapcsolódó elhalálozás az Európai Unióban. The problem is a lack of structured screening programs, okay? És itt az ok az, hogy nem elég jó a szűrővizsgálatoknak So az that's aránya. concerning. So please, the first signs, go and be checked. Tehát, hogyha bármit tapasztalunk, azonnal forduljunk orvoshoz. Okay, but what is a tumor? De mi is az a rákbetegség, a rák maga, a tumor? A tumor is just an abnormal mass of tissue Elmondhatjuk ugye, hogy itt egy abnormálisan, rendellenesen fejlődő szövetről van szó, grows and divides very rapidly, okay? és emögött az áll, hogy a sejtek nagyon gyorsan szaporodnak. That's a tumor. Ez egy rákbeteg, rák. Remember, we have benign tumors and we have malignant tumors. Vagyis tumor, tehát daganat, de daganatból van ugye jó indulatú és rossz indulatú is. And the problem with the malignant tumors or cancer is that they continue growing. És ugye a rossz indulatú daganatoknál az a baj, hogy folyamatosan nőni fognak, egyre jobban növekedni. That's the problem. Nem áll meg a növekedés, ez a probléma. Okay. However, for example, we have here, this is a benign tumor. Itt viszont egy jó indulatú daganatot látunk. This is a tumor of fat, okay? Ez egy zsírdaganat, Lipoma. lipómának hívjuk. Lipoma, okay? Yeah. So this is just a tumor of fat. Okay? Tehát ez egy zsírből álló daganat, But you zsírsejtek. can have this tumor of fat for 20, 30, 40 years and the tumor is going to remain at the same place. Ez lehet valakinek akár 20 éve, vagy 30-40 éve is, és a mérete nem változik. And the cells, they are not abnormal. És a sejtek ilyenkor nem rendellenesek. The problem with cancer is A ráknál az that a probléma, the cells are going to have a genetic change. a sejtekben egy genetikai változás And when történik, you have any genetic change és here, hogyha genetikai változás lép fel ezen a ponton, the cancer cells, they are going to be functioning or acting very abnormal. akkor ezek a sejtek ezután abnormálisan fognak viselkedni. And of course, when you have another type of cells in your, for example, in your liver, Ugye, hogyha a májunkban hirtelen megjelenik egy másfajta sejt, the liver is not going to be working well. a máj nem fog már jól működni. Igen? If you have a different type of cell growing in your pancreas, Tehát, vagy ha hasnyálmirigyünkbe egy másfajta sejt elkezd szaporodni, still a pancreatic cell, but there is an abnormality. ez továbbra is hasnyálmirigy sejt, de rendellenesen működik. This is a healthy cell, this is an Ezek abnormal egészséges sejtek, azok rendellenes sejtek. Látjuk a különbséget? cell. This one is different than this one. Látjuk a különbséget a They kettő have között? they have certain similarities. Vannak hasonlóságok közöttük. This one is a healthy one, Ez egy egészséges sejt, abnormal one, ez pedig egy abnormális. and this one start to proliferate very rapidly. És ezek kezdenek behatolni más sejtekbe, szaporodni, gyorsan növekszenek, With abnormal function. és hát rendellenesen fognak működni. But friends, again, here's a question that I asked before. De itt van egy kérdés, amit fel is tettem, hogy mi okozza a genetikai változást. Here's the problem. And here Itt is van a probléma, where we need to prevent this és ott kell ezt megakadályoznunk, in order to block all this. hogy a továbbiakat megelőzzük, leállítsuk a következő folyamatokat. So what is this? What's the problem? Tehát mi itt a probléma? Well, so one of the main problems here is something that we call free radical damage. Ugye az egyik probléma, ami itt van, ez pedig a szabad gyököknek a károsító hatása. Okay? And here is the question. What is this free radical damage? Ugye rögtön a kérdés felmerül, hogy mi ez a szabad gyökök által okozott károsodás. Okay, there is a damage here, Itt történik tehát a károsodás, but it's going to be stimulated by it could be one, alcohol, és ezt a változást serkentheti például az alkohol, tobacco,
a dohányzás, very bad diet, very high egy nagyon fat rossz diet, étrend, animal diet, magas zsírtartalmú, állati zsírokat tartalmazó étrend, lack of exercise, a testmozgásnak az elhanyagolása, stress and many a stressz other conditions, right? és sok más Situations. helyzet, sok más körülmény. What's going to happen here? Something here it says lipid peroxidation. What is this lipid peroxidation? Amit még itt látunk kiemelve, ez a lipid peroxidáció, ez It is mit a jelent? very technical word, but Ezek ugye egy it's not a big szakkifejezések. deal. It's just when the fat Ez is lényegében azt promoting jelenti, an inflammation. amikor a zsír gyulladást idéz elő. And in the process of inflammation, you are going to be damaging És a gyulladás folyamatában az történik, the cells, hogy károsodnak a sejtek, the genetic structure. és a genetikai anyag is károsodik a sejtben. That's a problem. But Ez egy also, probléma. We have here radiation exposure, like Akkor itt láthatunk még ilyet is, hogy sugár maga, like some medication for cancer. Yeah, röntgensugár. medications for cancer. Vagy pedig rákra adott gyógyszerek. But how is that? I mean, Ez you hogyan are lehetséges? medications to cure, to treat something, Hogy egy but gyógyszert one of the azért effects is adnak, ugye, cancer. hogy meggyógyítson bennünket a rákból, és ezek is rákot idéznek elő. Radiation therapy and many chemotherapy Vagy akár a sugárkezelés, vagy kemoterápiás szerek is stimulate also szintén cancer. elősegíthetik a ráknak a kialakulását. So many medications, okay, Tehát sok gyógyszer is ebbe a listába tartozik, and the process of inflammation in general. és általánosságban véve a gyulladás, bármilyen gyulladásos folyamat is ugye And all rákot these- előidézhető. All these situations, friends, this Ezek is a all helyzetek, oxidation. ezeket úgy nevezzük, hogy oxidáció. Okay, the cells get to oxidize. So what do you need to get in order to prevent this? Mit tehetünk, hogy ezt megelőzzük? Antioxidants, right? Erre alkalmasak az antioxidánsok. And what are those antioxidants? What do you think about those antioxidants? Mit gondolunk? Mik ezek az antioxidánsok? What do you think? Where we are going to find Hol those találhatjuk antioxidants? ezeket meg? Fruits? Well, grapes? there is not any other way how to get antioxidants. Nincs than erre más mód, hogy antioxidánsokat vigyünk be a fruits, szervezetbe, vegetables, and your mint hogy lifestyle in general. gyümölcsök, zöldségek és az életmódunk általánosságban. Okay? Here, your liver is going to produce certain antioxidants. A májunk is képes bizonyos antioxidánsoknak a megtermelésére. And the main one is going to be this one, glutathione. A legfőbb ezek közül azt úgy hívják, hogy glutation. Nowadays, you can buy glutathione in the store. Most már boltba is megvehetjük a glutationt. However, it's not the ideal De ez nem a legideálisabb forma. because your liver is able to produce a good amount of these Mivel a antioxidants. májunk egy jó nagy mennyiségű glutationt képes megtermelni. Do you remember back then during the COVID-19, they were recommending to use NAC? Emlékszünk még esetleg, hogy a Covid idején ajánlottak egy bizonyos anyagot, And NAC? No, probably not. They were not recommending. NAC a neve, lehet, hogy itt nem tudom, mi találkoztunk-e vele. NAC, zinc. A cinket is ajánlottak, táplálékkiegészítőket. Okay, well, they were just antioxidants. Ezek tulajdonképpen antioxidánsok voltak. Okay, but we have some other antioxidants, for example, vitamin A, vitamin C, and vitamin Vannak E. más antioxidánsok is, az A, a C és az E-vitamin. Very simple. How we're going to get vitamin C? Nagyon egyszerűek ezek. Hogyan vihetünk be C-vitamint a szervezetünkbe? What do you think? Where? Mit gondol? Hogy? In apple, like in the fun, it's an apple. Kiwis, apples. Kiwi, alma, What else? mi még? Lemons. Yeah, oranges. parsley, vegetables, Yeah. peppers. Yeah, definitely, right? Mindenképpen. Where we're going to get vitamin E? E-vitamint hogyan vihetünk be a szervezetbe? Cheese. Vitamin E? Yeah, cheese. Cheese? Well, probably has vitamin E, but we're going to Van find out valamennyi, something de that is not good
Why De it's not good to eat cheese? But valami we can find- oka azért van, vitamin E in hogy something nem else. jó annyira a sajtokat fogyasztani, máshol is van For E-vitamin. example, olives. Például olívabogyóban, For example, nuts, vagy olajos magvakban, walnuts, például dióban, pecans, pekándióban található, and avocados. avokádóban is. Yeah. Okay, well, I'm going to give you an example how this cancer is going to be produced. Okay? Most szeretnék egy példát mutatni arra, hogy hogyan szaporodnak ezek a rákos sejtek. Sometimes individuals, they have an acid reflux. Tegyük fel, hogy valakinek savas refluxa van. And this acid reflux, right, is going to irritate the cells. És in ez your a sav, esophagus. ugye ez a savas reflux elkezdi irritálni a nyelőcsőnek a sejtjeit. In this irritation is going to promote something that's called dysplasia or metaplasia. Ez olyan rendellenességet fog okozni, amit láthatunk, hogy diszplázia vagy metaplázia, And the individual can be having these problems, right, which is called Barrett's esophagus. és ez egy olyan helyzethez vezet, vagy rendellenes elváltozáshoz, amit Barrett nyelőcsőnek hívnak az For orvosok. many years, but this is not cancer. Ez még nem rák. However, if he continues having this acidity, És ha folyamatosan van ez a savas reflux, this cell is going to be converted in something that's called neoplasia. ezek a sejtek egy idő után átalakulnak valami mássá, amit már neopláziának nevezhetünk ott fenn. This is different type of cells. Ezek a normál sejtek felül, ezek az elváltozott sejtek, Totally ez pedig different. a neoplázia, az már teljesen más. So this is the way how the acid reflux És it can így irritate van, my cells. így történik az, hogy a sav, a gyomorsav irritálja a nyelőcsövet, a sejteket, átalakulnak a normál sejtek, rákos sejtekké. Unfortunately, I have been treating many individuals with this situation. Nagyon sok olyan beteggel volt dolgom, akinek már It's not ez a, common though, okay? It's not very ez a helyzet common. kialakult, nem túl gyakori. So it's the same situation when we have a lung cancer. Ugyanez a helyzet itt is, mint a tüdőráknál. The smoke, the nicotine, Ugye ott a tüdőráknál a nikotin, it's ugye going a to dohányfüst irritate the normal cells elkezdi of the lung. irritálni a normál sejteket. Then these normal cells are going to be converted into these ones. Ezek a normál sejtek átalakulnak ilyen formává, But if this irritation continues, és ha they ez are az going to be irritáció, converted ez into- folytatódik tovább, akkor további átalakulás történik. into this one, which is totally different than this one. És ez már teljesen más. Látjuk, hogy másfajta sejtek. So you get what cancer is? Tehát látjuk, hogy mi a rák. So now, the problem with cancer, as I mentioned in the beginning, is that A it's rákkal az a like probléma, uncontrolled, abnormal ahogy az elején is már growth, mondtam, okay? itt egy ellenőrizetlen, szabályozatlan sejt növeket, burjánzás, szaporodás következik be. And when you have the cancer, for example, in your breast, És ha okay, mondjuk tegyük fel, hogy rákos daganat van a mellünkben, it's still growing and ez, growing, ez nő, mindig nő, továbbra is nő. and you don't treat it either way with surgery, right? És ha nem kezeljük ezt akár daganattal, These cancer cells, they are going to reach out the lymphatic akkor system, a rákos sejtek eljutnak a nyirokrendszerhez, elérik a nyirokrendszert, the circulatory system, eljutnak az érhálózatig, and these cancer cells are going to start to spread to és some other ezután a organs. rákos sejtek elkezdenek utazni, terjedni a testünk különböző And részeibe. here we are in a very serious problem. És ekkor már egy nagyon súlyos állapotban vagyunk. One of the main organs that the breast cancer is going to be spread out is Ugye going to be the például lungs, a mellráknál az a szerv, ahova leggyakrabban terjednek át a rákos sejtek, az a tüdő. brain, Vagy az agyba, and liver. és a májba is. If you have cancer in the colon, Ha valakinek vastagbélrákja van, it's going to be spread into your liver, the az first átterjedhet a tüdőre először, one, your lungs, illetve a májra, aztán a tüdőre, okay, or even if you are a female, to your vagy ha valaki uterus. éppen nő, akkor a méhére is átterjedhet. Okay, that's the way how the cancer functions.
Hát így működik a rák. Main problem with cancer, as I mentioned before, what is going to cause these normal cells to become abnormal cells? Ugye a fő dolog a ráknál az, hogy ezek a normál sejtek átalakulnak rendellenes sejtekké. And friends, the main problem is going to be something that's called inflammation. És barátaim, a fő probléma, ami háttérben itt húzódik, az a gyulladás. And unfortunately, inflammation is going to be intimate related with eating animal products. Sajnos azt mondhatjuk, hogy a gyulladás közvetlen kapcsolatban áll az állati termékek For fogyasztásával. example, milk, Például a tej, cheese, sajt, fish, hal, pork, disznóhús, chicken, csirkehús, red meat, vörös húsok, eggs. tojás. And why? Miért? Well, because all these products contain Azért. something that's called arachidonic Ezek a termékek mindegyike tartalmaz egy anyagot, amit arachidon savnak And hívunk. what is this? Mi ez? Arachidonic acid. Mi ez az arachidon sav? Well, this is the main acid or product Ez az az anyag, az a melléktermék, that is going to produce inflammation. ami gyulladást fog előidézni. I mean irritation in your cells. Tehát irritáció a sejtjeink számára. Okay. Értjük ezt? So only arachidonic acid is going to be found in animal products. És arachidon savat csak állati termékekbe fogunk találni. So friends, if you are eating all these products, Tehát barátaim, ha ezeket az ételeket fogyasztjuk, you will have a very high risk to develop colon cancer. akkor nagyon nagy lesz az esélye annak, hogy vastagbélrák fog kialakulni nálunk. At least nowadays in America, colon cancer is the first cause of cancer Az USA-ban most a vastagbélrák az első számú rák in betegség young individuals. fiataloknál. Specific when we are eating ham, Különösképpen, bacon, hogyha például ilyen sonkát all fogyasztunk, these products, meg ilyen termékeket, tehát ilyen because they have a hústermékeket. high content in arachidonic Mert ezekben elég magas a arachidonsav And tartalma. friends, when somebody asks me about animal products, Valaki the megkérdez main a concern állati that I have termékekről engem, akkor a legfőbb aggodalmam ezzel kapcsolatban a for következő. animal products for me is not cholesterol. Az állati termékek nem a koleszterin miatt veszélyesek For me, csak, the main problem of animal products is going to be this arachidonic acid. hanem az arachidonsav miatt. Because this one, arachidonic acid, is the first Mert ez az első, az arachidonsav az első, stimulus to produce ami ugye a serkentést végzi, all these chemicals. és elősegíti ezeknek a kémiai anyagoknak a termelődését. Remember COVID-19, right? Emlékszünk ugye a járványra, a COVID-19-re. During COVID-19, it was a A term, COVID alatt volt egy kifejezés, amit gyakran használtak. something that in the hospital they were saying, right? Kórházba is mondogatták ezt. The individuals that they have the major complications, they had something that they called cytokine storm. Azoknál, hogy akiknál a komplikációk léptek fel a járvány alatt, ugye gyakran beszéltek citokin viharról. Cytokines, they are certain type of chemicals Ezek a citokinek bizonyos kémiai anyagok, produced by the inflammation process, ezek az gyulladás folyamata során termelődnek, ezek a citokinek, and all these chemicals here, és ezek a további kémiai anyagok, they are going to promote the temperature or fever. ezek fogják előidézni például a They are lázat, going to produce also the pain, a fájdalmat, the redness, a kivörösödést, kipirosodását egy testrésznek, and friends, during COVID-19, individuals died és a because Covid alatt emberek meghaltak, they had a massive production of these chemicals. mert hogy a testükben nagy mennyiségben termelődtek ezek az anyagok. These ones, but guess what? De miért? All these chemicals Ez azért történhetett, come in, all these chemicals come from the same source. And the ezek same mind source, ugyanabból a forrásból jöttek. it's arachidonic acid, Arachidonsav.
With the main source of arachidonic acid is going to be animal products. És hát a fő forrás pedig az állati termékek. So if you are eating a lot of animal products, Tehát ha valaki milk, most önök cheese, közül and all sok these, állati right, terméket fogyaszt, you will have high húsokat, levels sajtokat, of this arachidonic acid. akkor a testünkben nagy lesz a szintje, a mennyisége ezeknek a savak, And you will have ennek a high risk to savnak, develop not only cancer, arachidonsavnak. Nem csak a rák lehet ebből, but diabetes, cukorbetegség is, hypertension, magas vérnyomás, and one of the main ones is going to be strokes. és ugye az egyik legfőbb az a stroke. Because Azért- stroke is just a blood clot, right? Ugye a stroke-ot egy vérrög idézi elő, vagy szívinfarktusnál is ugyanez a helyzet. Right? And do you remember that the platelets? Emlékszünk arra, hogy a vérlemezkék, The platelets is the molecule that's going to promote blood clots, okay? ugye azok a részei a vérünknek, összetevői, amelyek a vér alvadás segítik elő. When Ugye? you have a blood clot, it's going to Hogyha obstruct kialakul egy vérrög, ugye az elzáródást one okoz. artery of the heart, promoting the heart attack. Ugye egy artéria elzáródik a szívben, és szívinfarktus lesz However, belőle. do you know what's the main compound De tudjuk, hogy mi a fő összetevője? in order to produce these blood clots? Vagy mi a fő oka annak, hogy vérrögök alakulnak ki? Is this one, arachidonic acid. Pontosan az arachidonsav, It's not cholesterol, it's arachidonic. nem a koleszterin. And friends, we are going to find only this one in animal products. És ezt csak állati termékekben találjuk meg. But something very interesting because one És of egy the másik things, nagyon érdekes dolog, another component that can counteract the action of the arachidonic acid hogy van egy anyag, ami képes ellensúlyozni az arachidonsavnak a hatását, it's going to be omega-3 fatty acid. ez pedig az omega-3 zsírsavak. From where? Tell me some Ez sources of honnan? omega-3 fatty Honnan acids. jön? Mondjanak egy-két forrását ennek az anyagnak. What? Avokádó. Flaxseed. Avocado, flaxseed, chia seed. Chia mag is ide tartozik. Right? Yeah, all these components that we can find in avocados. Ezek az avocados, anyagok, tehát avokádóba találhatunk, a halban is, have arachidonic acid, so that's why I don't recommend fish. de a halban arachidonsav is van, ezért nem ajánlom a Okay, halfogyasztást. broccoli, nuts, Brokkoli, a olajos magvak, they have a high levels of omega-3 fatty acids, ezeknek magas az omega-3 zsírsav aránya. and they are going to be blocking this production of all És these ezek cytokines. blokkolják, megállítják ezeknek az anyagoknak a termelődését. Okay, let's go back to this one. Most Because menjünk vissza ehhez az ábrához. this PGE2 Ez a PGE2, is one of kettő, the main components to produce cancer, okay? ez az egyik legfontosabb anyag a rák kialakulásában. This component is going to suppress your immune system function. Ez az anyag visszafogja az immunrendszernek a működését, It's going to promote proliferation. ez elősegíti a sejtburjánzást, That's the growing. Yeah. Okay. And this is going to promote the metastasis elősegíti az áttéteknek a képződést, a ráknak a terjedését, and in order to the cancer cells to have a good nourishment, what they need, they és need blood. hát mire van szüksége a rákos daganatnak, hogy táplálékot nyerjen? And this is called vascular angiogenesis. Erekre van szükség, és ugye ezt úgy hívjuk, hogy érképző folyamatok. But remember, the cancer cells, they need to die. És ugye egy utolsó dolog még, hogy a rákos sejteknek, vagy a normális rákos sejteknek el kell pusztulniuk, But if you have high levels of this, el kellene pusztulniuk, de hogyha ennek az anyagnak magas az aránya, akkor a rákos sejtek nem fognak and elpusztulni. this component is just a product of arachidonic acid again. És ez az anyag, amit itt mutattunk, ez szintén egy mellékterméke az arachidonsavnak. Colon cancer, Vastagbélrák. very intimate related with inflammation. Nagyon szorosan kapcsolatban áll a gyulladással. I mean that very high levels of this COX we are going to find in colorectal cancer. Tehát ezt a ráktípust, This COX, this component, ez a COX nevű anyag,
Ugye ez We is are going to find található, high levels in colon cancer. nagy mennyiségben található a rákos daganatokban. A vastagbélrákról beszélünk most. One of the main problems of colon cancer is just an animal diet. A fő probléma a vastagbélrákkal, hogy éppen az állati termékeknek a One of the main fogyasztása. problems of breast cancer is high levels of estrogens. A mellráknál a fő probléma az ösztrogén szint. And very interesting Magas something ösztrogén happens szint. when the female is overweight, Nagyon érdekes dolog történik, ha egy hölgy túlsúlyos, because we don't have a good diet. mivel ugye nem jó az étrend, All this fat, excess of fat that we Ez- have in our body, a zsírmennyiség, ez a plusz zsírmennyiség a testünkben, is going to be converted into estrogens, ez ösztrogénné alakul át, and most of the breast cancer are going to be stimulated by estrogens. és a rákos sejteket, a mellráknak a sejtjeit pontosan az ösztrogén fogja serkenteni a növekedésben. So it's very important to have a normal weight. Ezért tehát nagyon fontos, hogy normális One súlyra of the simple törekedjünk. ways in order to have a normal weight is just reduce the amount or at least complete eliminate De ennek az egyik legegyszerűbb, hatékonyabb módja, hogy egyszerűen hagyjuk el, vagy csökkentsük all the animal products. az állati termékeknek a fogyasztását. Very simple. Nagyon egyszerű. All right. Questions so far? Kérdések. Bone cancer. What is the situation with bone cancer? She was wanted to know. Any type of cancer, Minden any ráktípusnál type of cancer, they will have the same process, the same ugyanez a folyamat zajlik. the same mechanism, Ugyanez a mechanizmus. Inflammation or Gyullad, oxidation. gyulladás vagy oxidáció. which is going to promote the abnormal growth of this. Ami elősegíti a nem normális növekedést. It's the same Tehát process. ugyanez a folyamat. Yep. Unfortunately. Sajnos. Yeah. I just wanted to mention the example of colorectal cancer because it's very common. Azért említettem a vastagbélrákot, mert nagyon gyakori. Brain is A- going to be the same process. Which ones? Colon, A vastagbél, az agydaganat, a mellrák, pancreas, okay? a hasnyálmirigyrák, ugyanaz a So folyamat now, zajlik. I just want to be honest with you as well. Because not all the time is just the diet. Nem mindig csak az étrend felelős. Something that my friend mentioned here, Az a valami, amit egyik barátunk itt említett, stress, a stressz, the mind, ami az agyunkba zajlik. okay? Emotional issues. A érzelmi problémák. I have been treating many individuals with breast cancer. Nagyon sok beteget gyógyítottam, akiknek And many of them érzelmi problémáik developed voltak. breast cancer after having a very hectic emotional situation. És azután alakult ki náluk a mellrák, miután egy nagyon sűrű, zaklatott időszakon estek át. So we need to aware about this cause as well. Tehát tudatában kell lennünk ezeknek az okoknak is. Okay? We're going to be talking more about it at the end. Erre majd visszatérünk még. Okay, well, high glucose levels. Tehát a magas cukorszint, Cancer cells, what they like the most. mit szeretnek a rákos sejtek a legjobban? Sugar. Sugar. Cukrot? Sugar. Cukor. Cukor. Sugar. Cukor. Sugar. We call in Spanish azúcar. Spanyolul is mi hasonló kifejezést használunk. Similar. Hasonló. Okay, yeah, glucose. Tehát a cukor. Here, fat. Következő a zsír. But why fat? Because fat is going to Mi- be converted into estrogens. Miért a zsír? Mert a zsír majd ösztrogénné fog átalakulni. High levels of insulin. Magas inzulin szint. Insulin is a growth factor. Az inzulin is egy növekedési faktor. 10% of all the cancers are related with high levels of insulin. A rákoknak a 10%-a magas inzulin szinttel függhet össze. So be careful because Tehát I legyünk mean, óvatosak ebben is. many of us we don't realize that we have a very high levels of insulin.
Sokan nem ismerjük fel, nem jövünk rá arra, hogy magas az inzulin szintünk. And the first sign in order Ennek az első jele, to know that we have a high levels of insulin ennek az első jele, is to be overweight. hogy elhízottak vagyunk. Specific here. Különösképpen a hasi zsírszövetre gondolok. Okay, that's a first sign of high levels of insulin. Ez tehát az első jele, hogy magas lehet az inzulin szint. There's another hormone, it's called IGF-1. Van egy másik hormon, ez IGF-1-nek hívjuk. And IGF-1 is a hormone that's going to stimulate the cancer growth. Ez az IGF egy olyan hormon, ami a rák növekedését segíti elő. Very interesting because Nagyon érdekes. IGF-1 Mivel ez az IGF-1, is going to be stimulated by insulin ezt éppen az inzulin fogja ennek a termelődését elősegíteni, and very high levels of protein. és a magas fehérje tartalom. Okay? Étel. But remember what is going to stimulate to have high levels of insulin? De emlékezzünk még arra megint csak, hogy mi okozza a magas What? inzulin szintet? Fett. No, you know what? Fat is not going to stimulate the insulin. A zsír nem fogja az inzulint Yeah. serkenteni. Sugar. Cukor. Just sugar, yeah. Just that. Cukor. But here's the problem. De itt van a probléma, Because if we are eating only refined carbohydrates, hogyha finomított szénhidrátokat fogyasztunk, like these ones, például ilyeneket, and langos, lángos, de lángos, igen. and chimney cake, Csimnikék, ugye kürtös kalácsot például. all these breads, type of bread, right? Ugye ezeket az They are ilyen going to elevate the péksütem, levels of blood sugar, right? ezek mind emelni fogják a vércukor I can szintünket. tell, they are tasty, they're good. Ezek persze finomak, ezt el tudom nektek mondani. But they elevate the levels of blood glucose. Megemelik a vércukorszintet. They elevate the levels of insulin. Emiatt megemelik az inzulin szintünk, And all this megemelkedik. glucose is going to be transformed or converted into fat. És a zsír pedig, illetve a cukor zsírrá fog átalakulni. So if we are having this type of diet, friends, Hogyha tehát ilyen étrendet folytatunk, ezt és ezt, kettőt együtt, akkor csak képzeljük el, hogy mi fog történni. and I believe that many of us we are eating this way. És azt gondolom, hogy sokan hát fogyasztjuk ezeket az So one of the ételeket. big advice I'm going to give it to you, A legjobb tanács, amit adhatok if önöknek, you try to become and being vegan, hogyha valaki próbál vegán étrendre áttérni, I can tell you just in 1 week, just in 2 weeks, you will feel the difference in your body. akkor 1-2 héten belül tapasztalni fogjuk a változást a Why? testünkben. Because many of our headaches, Például a fejfájás, many of our tiredness or weakness is a coming from this process. fáradtság, kimerültség pontosan ebből az étrendből So származik. try it. Ezért próbáljuk ki. Okay, so by the way, this is the mechanism also of diabetes, okay? És ugye, amit itt látunk, hát ugyanez a cukorbetegségnek is a mechanizmusa, All this glucose mert hogy ez a cukor, is ez going to be converted into fat zsírrá fog átalakulni by the insulin. az inzulin segítségével. And this is the problem of diabetes. Ez pedig a cukorbetegségnek, a prediabetesnek, a normál cukorbetegségnek is, ez az oka. So estrogens, Ösztrogént említettük, we have COX-2 van a and COX-2, which are inflammatory markers. amik gyulladásos markerek. Remember this? Ha még emlékszünk COX, erre, NOx. ugye ott is van a COX But szerepel, they are the same one like here. ugyanez, mint amit itt láthatunk. Okay? And this one is the same. Oxidative stress is just És a az oxidatív stressz. process when we are producing a lot of toxins. Ez az a folyamat, amikor méreganyagokat termelünk mi magunk. All right. So what can we do? Tehát most térjünk rá arra, hogy mit is tehetünk. This is bad. This is bad. Yeah, I got tired already. Én is már szinte belefáradtam What can ebbe, we hogy do? ezeket így What do you think? végig. I mean, at this point, you have an idea. Mit gondolunk ezen a ponton, ki mit gondol, hogy mit lehet tenni a At this rák ellen? point, you don't need me anymore. Na, You most don't nincs need is us már rám anymore. szükség, ez, Right? hogy valaki You ezt know what to elmond. do. Tudjuk már, hogy mit kell tenni, nem? An ounce of prevention is more than worth a pound of cure. Valaki ezt mondta, hogy 1 uncia vagy 1 gram megelőzés többet ér, mint how much? Többet ér, mint 1 kiló, fordíthatjuk így, kezelés.
Egy szó szerint 1 font kezelés. De hát mondhatjuk, egy gram megelőzés annyit ér, mint 1 kiló kezelés. Prevention. Friends. Tehát a prevention. megelőzés a lényeg, ugye megelőzés. It's very important, prevention. Nagyon fontos. That's why we are here, to learn. Ezért is vagyunk itt, hogy tanuljunk. All right. So, disease is an effort of nature to Ez egy idézet, a betegség a természet erőfeszítése, free the system from conditions hogy a testünket megszabadítsa attól az állapottól, that result from a violation of the laws of health. amit a egészség törvényeinek a be nem tartása vagy megszegése okozott. Okay. So what are those laws of health? Mik ezek az egészségi törvények? Nutrition, Egyrészt a táplálkozás, exercise, a testmozgás, water, a vízfogyasztás, sunlight, napfény, self-control, a önuralom, air, levegő, rest and trust. pihenés és Istenbe vetett bizalom. In case of sickness, Betegség esetén take your medications. vegyük be a gyógyszert, ugye? No, right? In case of Nem. sickness is what? Nem azt olvassuk. Mit tegyünk betegség esetén? Look for the cause first. Keressük, ismerjük meg az okot, And then és akkor change these wrong habits that we have been doing. változtassuk meg azokat a rossz szokásokat, amiket eddig követtünk. And give me some examples of these wrong habits that we have been Adjunk doing. példát ezekre a rossz szokásokra. What do you think? Mit gondol? Stressz. Stress, yeah? The way how I think is a habit. De most ugye szokásra gondoljunk. The way how I respond to certain situations. Ahogy gondolkodok, az is egy szokás. Ahogy reagálok egy helyzetre, If az is I egy am szokás. thinking negative all the time, Vagy it's a wrong negatív gondolatokat Yeah. engedek meg, ez is egy szokás. Exactly. Így van, pontosan. Yeah. Another one. Egy következő. Exercise. Lack of exercise is a bad habit. Mozgás hiány. Ez is egy rossz szokás. Eating too much Sokat enni, and eating too much animal products. vagy túl sok állati terméket fogyasztani, Going to bed very late, vagy későn térni nyugovóra. right? Okay. Well, so we need to change those habits. Ezeket a szokásokat meg kell változtatni. Every time you eat or drink, Bármikor eszünk vagy iszunk, either way, you are feeding the disease or vagy fighting the disease. a betegséget tápláljuk, vagy a betegség ellen harcolunk. Why? Because remember, everything Miért? that's coming by your mouth, Minden, ami bejön a szánkon keresztül, it can promote inflammation ez vagy gyulladást idéz elő, or it can decrease inflammation. vagy csökkenti a gyulladást. And this is from the American Cancer Society. Ez az idézet az amerikai rák társaságtól származik. Eating well is an important part of improving your health. Az egészséges táplálkozás nagyon fontos része az egészség fejlesztésének és a rák kockázat csökkentésének. And reducing your cancer risk. Tehát a rák kockázat csökkentésének. Take a good hard look at what you typically eat each day. Nézzük meg alaposabban, hogy mit eszünk egy átlagos napon. And try to build a healthy diet plan for yourself and your family. És próbálj meg felépíteni egy egészséges étrendtervet a magad és családod számára. This is from the American Cancer Society. Ezt az amerikai ráktársaság mondja. And if we check the European Cancer Society, you Megnézzük will find the same. a európai ráktársaságot, ugyanezt mondja. So what are they recommending? Let's see. Mit ajánlanak ők? Okay, foods high in vitamins, Ezt ajánlják, hogy minerals and other nutrients. magas vitamintartalmú vagy ásványi só tartalmú ételek, Foods that are not high in calories, ételek, amelyek nem magas a kalóriatartalma, vegetables, zöldségek, dark green, red and orange,
sötétzöld, piros vagy narancsszínű, fiber-rich beans and peas, magas rosttartalmú babfélék, fruits, gyümölcsök and whole grains. és teljes kiörlésű gabonák, teljes értékű gabonák. Do you see here chicken? Látunk itt esetleg csirkehúst? No, right? Nem. I wish, but not. No, here, you see, this is from the American Cancer Society. Tehát ez az friends. amerikai ráktársaság mondja. Again, red meat, a healthy eating pattern limits or does not Azt mondják, include ugye, hogy egy egészséges étrend korlátozza vagy kihagyja vörös húsokat, a marhahúst, a disznóhúst, vagy a bárányhúst, bacon, a szalonnát, sausage, kolbászt, hot dogs, a hotdogokat például, sugar sweetened beverage, vagy az ilyen cukrozott üdítőket, soft drinks, akár az ilyen sport drinks, hát, üdítőket, ilyen sportitalokat, even fruit drinks. még a gyümölcs italokat is. Why fruit drinks? Ezek We miért used nem to think egész? that they were healthy, right? Talán azt gondoltuk, hogy ezek egészségesek, ugye? But when we are drinking only fruit drinks, we are drinking Amikor what? csak ilyen Just gyümölcs leveket iszunk, vagy italokat, without fiber. ezeket úgy isszuk, hogy nincs benne rost. And fiber is very important. És a rost nagyon fontos. Prevent high cholesterol Egyrészt megakadályozza a magas koleszterin szint and prevent the kialakulását, source of glucose és or a blood sugar. cukorszint, magas cukorszintnek a kialakulását szintén. And something that we should avoid as well is this És amit még el kéne kerülnünk, a magasan feldolgozott ételek refined grain products. és a fehér lisztek, tehát finomított lisztekből készült termékeket. I have been enjoying eating bread here in Hungary. Azt még el kell, hogy mondjam önöknek, hogy nagyon élveztem itt Magyarországon, ugye a kenyér, különböző kenyértípusokat, It's very healthy. a teljes kérlésű lisztből készült It's one of kenyereket. the best bread that I have been eating ever. Itt volt az a legjobb kenyér, amit eddig ettem In America, életemben. we don't have that kind of bread. Amerikában nincs olyan jó, hát nehéz találni jó So take kenyeret. advantage of that. But Hát it ezt has to használjuk be ki. all grain. De vigyázzunk arra, hogy ennek teljes kiörlésű lisztből kell készülnie. Okay. All right. So eat whole plant-based foods. And Tehát fogyasszunk növényi összetevőket. what about aloe vera, Mi a helyzet az aloe verával? garlic, Vagy a fokhagymával? wheatgrass, Vagy a búzafűvel? pau de arco, Paudarco vagy lapaccio, ugye ez egy tea gyógynövény fajta. Itt is így megtalálható ilyen néven. graviola, A graviola az egy ilyen kaktuszféleség, azt nem tudom, ismeri valaki? artemisa, Artemisia, okay, echinacea. echinacea vagy kasvirág. Some of the herbs that you can use in order to prevent and also Ezekkel a treat individuals with gyógynövényekkel megelőzhetjük, még kezelhetjük is a rákot. cancer. Yeah, some of the herbs that we have been using in America to Az treat egyik cancer. gyógynövény, vagy ezeket használjuk mi is Amerikában a rák kezelésére. Turmeric. Kurkuma, ez a következő. 2 teaspoons of turmeric a day. 2 evőkanálnyi kurkumapor, ugye fogyasszuk, Black cumin seed. vagy fekete köménymag, Black cumin seed, right? hát fekete kömény, And here we have a summary of everything. és itt találhatjuk tulajdonképpen az összegzését mindannak, amit használhatunk rák esetén. Gyógynövényeknél még van ilyen, hogy kék öete, vörös lóhere, akkor green tea is not on the list. Green tea is not on your list. Hát nincs rajta minden. One of the problems with green tea is Az egyik it has a lot of problémám caffeine. a zöld teával a koffein tartalma. And we don't really recommend És ezt mi nem ajánljuk. drinks with caffeine, okay? Tehát koffein tartalmú italokat nem ajánljuk. Ez ugyanez a zöld teára igaz, a kávéra, vagy másfajta. Mert ezek a vérnyomást növelik. They can raise your pulse rate. Ezek a szív, tehát a pulzust is megnövelhetik. And instead of give you energy, they are just És going to
nem Keep the stress. energiát adnak, hanem a stresszt növelik meg. Okay, that's the work of the caffeine. Hát ez a koffeinnak a hatása. So, okay, topically in the area. Helyileg használhatunk ricinusolajat, kurkumát, vannak táplálékkiegészítők, IP6, inositolfoszfát magyarul, vitamin C, C-vitamin. is very A important. fokhagyma nagyon fontos, Chia seeds, flax a seeds, chia mag, vagy a lenmag, tehát a kurkuma, fekete kömény. shiitake mushrooms, mitake mushrooms. Akkor very ilyen important. különböző ilyen japán gombák, gombafélék is hasznosak, shiitake Okay, I gomba want to show you a ismerős. study, okay? It's Most very szeretnék important megmutatni önöknek egy tudományos tanulmányt. study. Do you want to read this? A címe, azt írja, hogy a antioxidáns aktivitás a különböző ismert zöldségeknek. Okay. Összehasonlító tanulmány. This study was developed in A rákellenes hatásokról was in szól. Canada, by the way, and they placed different cancer cells in different type of a petri dish. Yes? Tehát itt a kutatás során üvegcsészékbe helyeztek különböző rákos sejteket, For example, in a szöveteket. petri dish, they placed stomach cancer cells. Például gyomorrákból vett szövetet, sejteket helyeztek ebbe a In another csészébe. one, they placed másikba- stomach cancer cells. Másikba helyeztek gyomorrák sejteket. And they start to grow these different cancer cells. És elkezdték ezeket növeszteni, ezeket a sejteket, One of the main products that they use in order to increase the proliferation of the cancer és cells mit használtak arra, hogy ezeket a rákos sejteket növekedésre buzdítsák? guess what? Which one they use? Na mit gondolunk? Mi volt ez? Tessék? A növekedés, tehát mivel serkentették a üvegcsészébe a rákos sejteknek a növekedését. Tessék? I don't hear that well. No? Sugar? Cukor? Well, sugar is one of them, okay? Sugar is one of Cukor them. is egy ezek közül, But the other one was cow's milk. de tehéntejet használtak. Cow's serum, okay? Pontosabban tejsavót. Cow's milk is a good environment Mert for a cancer tejsavó cells to egy grow. nagyon jó környezet a rákos sejtek számára a növekedéshez. Specific prostate cancer and Különösen breast cancer. ez a prostata rákra meg a mellrákra igaz. Yeah. So I mean, you are male and you really want to prevent. Tehát ha valaki önök közül férfi szeretné a prostatarákot elkerülni, akkor azonnal hagyja abba a tejivást. Ha cancer, stop drinking valaki milk. nő és szeretné a mellrákot elkerülni, hagyja abba a And it's tejfogyasztást. not just milk, all the products that come in from Most itt milk. nem csak a tejről beszélek, hanem minden tejtermékről. Okay. Yeah. Even fermented milk, it's true to fermented products? Yeah. Yeah. Yeah, fermented. All the products of milk. Tehát minden tejtermékre sajnos igaz. A növényi tejeken például Plant, also plant milk. You recommend plant milk? Plant milk is fine. Ezek rendben vannak, tehát a növényi And tejek, remember, plant tejhelyettesítők. milk, it doesn't contain this. Ugye emlékezzünk arra, hogy a növényi tejek nem tartalmazzák ezt, ugye itt megmutatjuk mindjárt újra, Plant milk doesn't contain this, and that's a problem with nem milk. tartalmazza ezt. Emlékszünk még erre? Remember we spoke about it. Beszéltünk erről. Okay. So soy milk, almond milk. A szójamilk, a mandulatej, a szójatej, bocsánat, már. Szójatej, mandulatej nem tartalmaz ezeket. Okay. So here's very interesting because Na, ez nagyon érdekes. Azért, cow's milk increase the proliferation of the cancer. mert hogy a tehéntej tehát gyorsította, elősegítette a rákos sejtek növekedését, szaporodását. Nem tudom, ezt el tudjuk-e olvasni, Graphic, de ezen az ábrán this is telling me azt láthatjuk, that when they add some extract hogy amikor a rákos sejtekhez bizonyos kivonatokat adtak hozzá, leeks, és ezek között volt például a hagyma, onions, cauliflower, a zöld hagyma, volt mi
mi is ez, kelbimbó, akkor voltak káposzta, The cancer cells, they were not growing. akkor láthatjuk, hogy a rákos sejtek nem tudtak növekedni. They were growing here, but not here. Ott láthatunk növekedést, So friends, if you have a tehát ezek kivonatok voltak. Tehát ha van egy barátunk, ismerősünk, that has cancer, nek please tell them to eat garlic, rákja van, leeks, akkor green onions. mondjuk neki, hogy fogyasszanak fokhagymát, meg hagymát, meg ezeket a zöldségeket. Ez a például a keresztes virágúakat, káposztaféléket. And then stomach cancer, A következő ráktípus, ugye az első, broccoli, cabbage, what was the first one, what type of cancer? breast, Igen, az mellrák volt az első minta, a következő az a gyomorrák volt. garlic, leeks, Ott is green fokhagyma, zöldhagyma, onions, broccoli. brokkoli. You see? Látjuk Yep. ezt? Úgy tudom, akinek hormonális problémája van, a pajzsmirigy problémája, azok If you- virágokat nem. I heard that if you have hormonal problems like thyroid problem, you shouldn't eat cruciferous vegetables. Yeah, that's a good question. That's a Ez good egy jó comment. kérdés, valóban nagyon jó megjegyzés volt. Honestly, I have been treating individuals with hypothyroidism, Kezeltem embereket pajzsmirigy alulműködéssel, and honestly, not all the time I recommend to avoid cruciferous. és nem mindig ajánlottam nekik, hogy kerüljék el a keresztes I virágúakat. haven't seen any difference, Nem láttam ezzel kapcsolatban nagy változást. so I should not be concerned about it. Tehát emiatt talán nem kell annyira aggódni. However, I have to tell you something. De azért hozzá kell tennem valamit, Remember, emlékezzünk ugye arra, another topic, thyroid. ez egy nagy téma. Ott van ugye a pajzsmirigyünk. Low thyroid Az alacsony pajzsmirigy szint means that my metabolism is going to be low. azt mutatja, hogy az anyagcserém is vissza van fogva. High thyroid or A hyperthyroidism, magas pajzsmirigy működés my metabolism is going to be high. azt mutatja, hogy élénk lesz az anyagcserém. Okay, so let's see. Hypothyroidism, Tehát low alulműködés, metabolism, right? alacsony anyagcsere, Give me some ways how I can increase the metabolism. akkor because it's very adjunk valami módot arra, vagy ötletet, hogy lehetne az anyagcserét kicsit gyorsítani, javítani. main one. Fiber. Huh? Fibers. Fiber? It can. Igen. It can because Segíthet. remember, complex carbohydrates. Mert hogy a komplex összetett szénhidrátok, Your stomach needs to work harder. akkor a gyomrunknak kicsit jobban kell dolgoznia. You increase your metabolism. És ezzel ugye az anyagcserét is kicsit javítjuk. Main one, exercise. A legfőbb azonban a testmozgás. Okay. Second one, A második hot showers. forró zuhany, Okay. meleg zuhany. Going to the saunas. Szaunázás például. Okay. Increasing your metabolism. Ezek mind serkentik az anyagcserénket. And I tell you my experience with myself. I És have szeretném a low saját tapasztalatomat is elmondani. thyroid. Nekem is pajzsmirigy alulműködésem I volt, have hypothyroidism. tehát ez volt. But I don't take any medication. Nem veszek rá semmilyen gyógyszert, But I'm trying to exercise every day de próbálok minden nap mozogni, in order to increase my metabolism. hogy az anyagcserémet kicsit élénkítsem. And when you're saying that you have a low metabolism, you are going to start to gain weight. És amikor alacsony az anyagcserénk, vagy visszafogott, akkor kezdünk súlyt gyarapítani. So it is not really a rule that all individuals Hát- having hypothyroidism Nem annyira tekintet ez egy ilyen szigorú szabálynak, hogy akinek alacsony a pajzsmirigy működése, they are going to gain weight. súlyt is fognak gyarapítani, vagy súlynövekedés lesz náluk, Because if you are eating well, mert hogyha egészségesen táplálkozunk, if you are getting at least 7.5 hours of sleep every night, ha legalább 7 órát alszunk éjszakánként, if you are going for a walk after your meals, ha minden étkezés után elmegyünk gyalogolni, if you are exercising every day, ha minden nap testmozgást végzünk, yeah, I like here because everybody's with the bicycle. I azt love tetszik it. nekem, hogy itt Love it. mindenki biciklin ül, biciklizik. Friends, you are going to be increasing your metabolism.
Ezzel az anyagcserénket serkentjük, Do you need a növeljük. medication? Probably not. Nem kell majd gyógyszer sem. Do you need concern about the cruciferous? Probably not. Talán még a keresztes virágúak miatt se kell annyira aggódnunk. Mondani, hogy mindig hormonkezelést adnak. Eutirox, Here they like to give like hormonal therapy. Sorry? Like to give hormonal therapy. Well, I mean, yeah, talk with your physician, okay? Talk Ezt with meg kell your beszélni az physician orvossal, and follow the recommendations of your physician. But ezért kövessük a it's orvosnak a very utasításait. important. It's very important to start with these recommendations as well. De nagyon fontos ezeket a javaslatokat is követni. I have a friend. She's Van a egy barátom, female. ugye ez egy hölgy, She's a ismerősöm. physician and she came with us to get a training. Ő egy orvos, aki eljött hozzánk egy képzésre. Hypothyroidism, Nála is alacsony pajzsmirigy működés volt, taking medications, gyógyszereket szeret, but she was exercising every day. minden nap testmozgást végzett, She was eating very well. nagyon egészségesen táplálkozott. And I told her, stop Mondtam your neki, hogy medication. abba hagyhatod a gyógyszeredet The szerintem, medication is not doing anything. mivel a gyógyszer már semmit nem csinál. And she said, no, because I'm going to start to gain weight. És akkor azt mondta, nem, akkor majd elkezdek hízni. I'm saying, just stop your medication. Mondtam neki, hogy azért nyugodtan leteheted a gyógyszert. She stopped the medication. Végül letette a gyógyszert, She didn't gain weight. és hát nem jöttek a kilók. Why? Because I was telling her, okay, so I'm Mert going to give you an example. mondtam neki, és ugye adok egy példát is neked, Many individuals with hypothyroidism, mert nagyon sokan magas pajzsmirigy túlműködésnél they take their medications beveszik a gyógyszerüket, and they still overweight. és ezután is hát marad a súlygyarapodás. That's true. És ez igaz. So what the medication is doing? Mit tesz ilyenkor a gyógyszer? Not much. Nem sokat. It's just for my blood work to look really good. Ez csak arra jó, hogy a labor lelet az kicsit jobban nézzen ki. So please, I'm not saying that you have to stop your medication. I'm not saying. Én nem mondom senkinek, hagyja abba a gyógyszerét, Continue with your medication, right? folytassuk is ezt. But it's very important to start exercise. Nagyon walking, fontos, hogy kezdjünk testmozgás véget, gyaloglás, alvás és egészséges And táplálkozás. another thing, I mean back home in America, I eat broccolis and cauliflower almost every day. Amerikában minden nap fogyasztok ilyen keresztes And it virággal, has not brokkolit been vagy interrupting with my kelbimbót, ezeket minden nap eszem. So yeah, I mean, there are some other ways that we can do, okay? No, folytatjuk most. All right, so here this Itt láthatjuk azt, chemopreventive potential of these vegetables. a különböző zöldségeknek a kemoterápiás hatását, potenciáját láthatjuk. Ezek The közül main ones are these ones, very high. a legfontosabbak, ami a legmagasabb, Yeah, ezek, take a picture of these ones. ezt érdemes lefotózni. Garlic, kale, leek, spinach, green onions. Ott van például a kelbimbó, a Very káposzta, high. akkor az ilyen fodros káposzta, talán úgy hívják, sorry, I don't fokhagyma, have the names zöldhagyma, Okay. kell, hagyma, spenót, ezek mind ott vannak. Okay. We got it. Why is very important vegetables? Tehát a zöldségek nagyon fontosak, Fruits in the morning, right? és gyümölcsöket reggelire fogyasztani. Exercise. Testmozgás, egy következő dolog. 20 minutes after your meals, walking. 20 perccel az étkezés után, befejezése után, 30 minutes before your breakfast, walking or bicycling. reggeli előtt 30 perccel üljünk biciklire, mozogjunk, Or even in the evening around 6, vagy 7 akár p.m. este again, 6 another óra körül round of bicycling. megint menjünk el biciklizni. Here the idea, friends, is just to what? Get on moving. Get A lényeg moving. csak az, hogy mozogjunk, Okay, move yourself. It's very important. mozgassuk meg magunkat. Woman who walks between 6 to 8 hours a week Azok a hölgyek, akik legalább 6-8 órát gyalogoltak, decreased the risk of dying from breast cancer by 50%. lecsökkentették annak az esélyét, hogy mellrákba halljanak meg 50%-kal. Okay. Also, Férfiaknál prostate cancer, right? prostatarák Decreased up to
74%. 74%-kal csökkent a kockázata. Water, A vízfogyasztás. just water, not coffee, not soft Tehát drinks csak or vizet, any other kávét type of hagyjuk el, beverage, az okay? üdítőket, ezeket is. And don't worry if this is not alkaline water. Még amiatt se aggódjunk, hogy most lúgos vizet iszunk, vagy ilyen vizet, olyan vizet. And do you hear about hydrotherapy? Hallottunk már a hidroterápiáról, vízgyógyászatról? You are very familiar with a thermal bath. Legalábbis gondolom, hogy van itt gyógyfürdő, Yeah, right. ismerős mindenki Well, that's gyógyfürdőkkel. a very, very common practice here in this part of Europe, right? És Európának ebben a részében ez egy gyakori, egy elterjedt Increasing your szokás. your body temperature in your body Ezzel ugye növeljük a testünknek a hőmérsékletét, is going to promote benefits in order to stimulate the function of your immune system. és ez javítani fogja az immunrendszernek a működését. By the way, the heat is toxic for the cancer cells. Másrésztről pedig a hő az károsító a rákos sejtekre nézve, So if you are mérgező. able to go to this thermal bath, do it. Tehát ha el tudunk menni ilyen termálfürdőbe, akkor tegyük meg ezt is. If you are able to take a hot shower at home, do it. Ha vagy egy melegvizes zuhanyt tudunk venni, ezt is tegyük meg. És annyit szeretnék kérdezni, most akkor a magas hőemelésre, a rákos betegeknek létezik még, vagy nem, vagy csak így, ahogy megvan. So it's possible that for cancer patients somewhere they do elevation of the body temperature, because I heard that in the 1990s somewhere they were doing that. They're doing it anywhere? She's asking. These thermal therapies, Uh-huh. these fever therapies. Is Do they do treatment like that around somewhere? That's the question. She doesn't know whether She doesn't is know there that. places around, as where they do Okay, thermal okay, therapies. okay. What? So Elek Itt legközelebb Eleken például, Elek is one of them. It's Elek a lifestyle életmódközpontban, center, ez egy életmódközpont, 1 hour away from here. This is one ami of the 1 órára places található where you innen. can, Ez egy olyan take hely, those thermal bath. ahol Okay. ilyen lázterápiát, tehát ilyen Here, the hőterápiát key végeznek. is that your body temperature is going to be Itt a lényeg az, hogy a testhőmérsékletünket növeljük up to 38, 39 38-39 Celsiusra. degrees, okay? In a thermal bath around Egy here, termálfürdőben you won't get that temperature. itt nem tudjuk ezt elérni, ezt a hőemelkedést. But here with Elek, with Lahel and Agnes, Tehát itt ugye a Elekkel, itt vagyunk you néhányan can have more munkatársak, information about this center. tőlük Just kaphatunk több 50 információt minutes erről. away from here, okay? Tehát nincs messze And you will innen. have not only this therapy, but also És nem csak ilyen nutrition, kezeléseket is exercise, csinálnak, all these hanem ott van az things that we have étrend, been az talking egyéb about. kezelések, amikről most beszéltünk eddig. I want to make a parenthesis here Én most szeretnék egy könyvet is ajánlani because I önöknek. want to recommend this encyclopedia. Ezt az enciklopédiát szeretném ajánlani. This encyclopedia was written by the founder of UCI Ezt az enciklopédiát a UCI Pines Intézet alapítója In America. írta You will Amerikában. have all the information about natural treatments. Természetes gyógymódokról minden információt megtalálunk ebben a könyvben. Hogyan kezeljük magas vérnyomást, cukorbetegséget, túlsúlyt, mint még. Well, many conditions. Mert rengeteg különböző Goes betegséget. the natural way. Okay. Természetes úton. So we'll have it over there. Tehát itt találhatjuk ezt. And this És is ez a könyv- note there, book that it's Ez egy régebbi written könyv, also by the founders of UCI Pines. amit UCI Pines alapítói So what írtak. is UCI Pines? It's a lifestyle center Ez egy in életmódközpont America, Amerikában. where I'm coming from. Én innen jövök. So you can mention what is this. Ez a reménység rákbetegeknek, tehát ebben nagyon sok kezelés van, és még amit külön szeretnék mondani, ha már itt ajánlatom én is, hogy történetek is vannak benne, tehát gyógyulásoknak a történetei, különböző So friends, ráktípusokból. 50 minutes away from here, we have a similar lifestyle center. Tehát 50 percre innen található egy Where hasonló we can életmódközpont, learn and we can ahol be checked by all megtanulhatjuk these ezeket, és Yeah. kezelhetjük is ezeket az állapotokat. És ja igen, itt még
kapunk még egy könyvet, ez pedig egy szakácskönyv, a növényi táplálkozásról szó volt, úgyhogy hogyan gyakorlatban hogy lehet ezt elkészíteni. Ez a cookbook. Okay. Yeah. You have a Magyar, question? lehet, magyar. Do you have a question? Kérdés volt ott esetleg? Igen, visszatérve erre a melegítés Going back to the hot pads. Can it be an issue with those who have varicose veins? Those who have like vascular problems? Yeah. Not really. The only contraindication about Az this type egyetlen ellenjavalat ezeknél a of fürdőknél, hydrotherapy or thermal bath, az ilyen forró, meleg fürdőknél, arrhythmias. hogyha valakinek szívritmuszavara van, Arrhythmias, okay? aritmia, But if the person have a heart attack before or in the past, valakinek it's not a régebben volt szívinfarktusa, nem lesz probléma. problem. Yeah. Yeah, you mentioned arrhythmias, right? When the pulse is not, Amikor a pulzus ugye nincs rendben. or tachycardia, okay? Ö, But other than that, no problem. Tahikardia, amikor túl gyorsan ver a szívünk, magas pulzus. That's another therapy for Ez egy kezelés prostate cancer. prostatarákra. And even this is one Ez of the a simple ways ülőfürdő. that you can increase your body temperature in Egy your egyszerű, legegyszerűbb módja, hogy növeljük a testhőmérsékletünket. Friends, do you know that fever Tudtuk azt, hogy a láz is not an enemy, nem egy ellenség, but is an ally? hanem ez egy szövetségesünk. The immune system works better when you have fever. Az immunrendszer jobban működik a láz állapotában. That's the problem because when you have fever, you Az don't a feel probléma, ugye, hogy a láz állapotában nem érezzük magunkat jól. well. The first thing that you're going to be doing is taking medication for Első dolog, amikor ilyenkor tenni fogunk, bevesszük a gyógyszert. That's not good. De ez nem jó. Okay? In some certain situations, we should take medication for fever. Vannak esetek, amikor lázra is be kell venni a gyógyszert. The fever is very high, Ha a láz nagyon magas, but most of the time it's not necessary de because we legtöbbször erre nincs are going szükség. to be contracting the function of your immune system. Pontosan a immunrendszerünk működését fogjuk ezzel That's why we do akadályozni. recommend this hydrotherapy. Ezért ajánljuk ezt a lázterápiát, illetve a hidroterápiát is. Another simple way how to Másik increase the body egyszerű temperature is sunshine. a testhő növelésére az a napfény. 20 minutes of sunbathing, 20 being perc outside, napozás kint a szabadban, increase your body temperature. kicsit növeli a testhőt. What's happening when you are exercising? Mi történik akkor, amikor testmozgást végzünk? Increasing your metabolism, Szintén serkentjük az anyagcserénket, and then you increase your body temperature. és ezzel a testhő mérsékletünket is. Self-control, Önuralom, and here I just want to mention something very important. még about egy dolgot cancer. hadd említsek, Sorry, ez how to treat cancer. Fasting. elnézést, hogy kicsit Are you tovább familiar tart. with it? A böjtről hallottunk már? 1 or 2 days a week Heti 1-2 böjtnap. is going to be very beneficial. Nagyon-nagyon jó hatással van. Do you want to reverse diabetes? Szeretnénk visszafordítani a cukorbetegséget? Fast 1 or 2 days a week. Akkor böjtöljünk 1-2 napot. Do you want to reverse hypertension? Szeretnénk a magas vérnyomást Fast 1 visszafordítani? or 2 days a week. Böjtöljünk 1-2 napot. And if you don't want to fast, Hogyha nem akarunk böjtölni, at least what you can do Akkor- what you can start doing it, legalább egy valamit megtehetünk, it's going to be eating only 2 meals a day. hogy 2-szer eszünk naponta. A good breakfast at Egy 8 jó a.m., bőséges reggeli a good 8-kor, lunch, bőséges ebéd 2-kor, nothing till next day. és utána semmi a következő napig. What do you think about it? Mit gondolnak erről? It's very strict, Nagyon szigorú? very difficult. Nagyon nehéz? Well, so I will tell you something about cancer, okay? Remember, Hadd mondjak még valamit a rákról. when you are fasting, Amikor böjtölünk, the blood glucose is going to be low, a vércukorszint lecsökken. right? Ez nyilvánvaló, ugye? The insulin is going to be low. Az inzulin szint is csökkenni fog. The IGF-1, remember this IGF-1? Az IGF-1-re talán még That emlékszünk. promote the multiplication of the cancer cells. Ez is segíti a rákos sejteknek a szaporodását. And when you are fasting for Ez more than csökken. 12 hours, Hogyha böjtölünk,
your liver is going to start to produce some chemicals that akkor is a energy. májunk termel bizonyos anyagokat, amik energiát adnak, Okay? And many of these cancer cells, és ez a rákos sejteknek egy jó része they cannot produce energy from this. nem tudják energia termelésre felhasználni a ketonokat. Because this is not sugar, this is a fatty Mert acid. a keton az nem egy cukor, hanem az egy zsírsav. So literally when you are fasting, you Tehát amikor are böjtölünk, suppressing the nutrition of the cancer cells. akkor tulajdonképpen elzárjuk a táplálékforrásokat a rákos sejtek elől. However, something really good happens with the healthy cells. De még valami jó dolog is történik az egészséges They are sejtekkel. going to be improving their function. Tehát annak növekszik, javul a funkciója. Fasting 24 hours, 1 or 2 days a week, okay? Tehát 24 óra böjt, hetente 1-2 alkalommal. However, what about eating 2 meals a day? Mi van akkor, hogyha kétszer eszünk naponta? It doesn't have to be 8 and 2 p.m. Nem kötelező, hogy ez 8-kor meg 2-kor legyen. It can be 9 to 3 p.m. Lehet 9-kor a reggel és 3-kor az ebéd. But the idea is to not eat nothing between meals. At A least for lényeg 5 az, hogy hours, étkezések között ne együnk semmit, nothing till next day. és a következő napig At után. least you are going to be fasting at least 18 hours. Ilyenkor legalább 18 órán keresztül böjtölünk. Again, you want to lose weight? És hát, ha súlyt szeretnénk csökkenteni, akkor csináljuk ezt. You want to reverse diabetes? Szeretnénk a cukorbetegséget visszafordítani, csináljuk Do ezt. you want to reverse hypertension? A vérnyomást visszafordítani? Hát csináljuk It is ezt. true. It's not easy. Az igaz, hogy ez nem könnyű, However, as soon as you get into the practice of this, it's azonban going to ha be very, elkezdjük ezt very gyakorolni, szokássá válik, nagyon könnyű lesz. easy. Well, we have here 2 groups, right? Itt látunk tehát két csoportot. This group was eating all day long from 8 a.m. to 8 p.m. Ezek többször ettek reggel 8 és este 8 között, And the other group was eating only 2 meals a day. és a másik csoport csak kétszer evett. Okay, this group, they found out, És azt találták, hogy ez a csoport, jobboldali csoport, they found out that at the end of Hogy this a- study, a kísérlet végén this group, ez a csoport, a jobboldali, the insulin function improved, az inzulinnak a funkciója javult, the function of the pancreas improved, a hasnyálmirigy funkciója is javult, the blood pressure dropped, a vérnyomás lecsökkent, and remember this oxidative stress, és emlékszünk az oxidatív stresszre, which is the main component to damage the DNA. ami the a DNA legfőbb of your oka cells, annak, promoting amikor cancer, megsérülnek a DNS-ek a sejtjeinkben, decreased, ez is lecsökkent. and of course the appetite long-term decreased as well. És az étvágy is So friends, lecsökkent. very simple. Hát ez nagyon egyszerű. And this is the way how we should be eating. És így kellene táplálkoznunk. But they have been selling us something very different that we have De hát to valami eat egész daily. másra tanítanak I can tell you, bennünket, if you hogy kell do this for vacsorázni. 1 week, you will see Ha egy hétig a ezt tremendous gyakoroljuk, difference in your blood akkor sugar in the nagyon morning. nagy változást fogunk látni a vércukor szintünkben. A ketogéta, ez szerint jó. So do you think a ketogene diet is good? Good question. Egy jó kérdés, igen. The keto diet or Ez a ketogenic diet, keto right? étrend, igen. It's when we are eating only 80% of our meals is just fat, right? Ugye ez azt jelenti, hogy az étrendünknek nagy része, 80%-a csak zsír. And most of this fat coming from animal products. És ezek a zsírok állati forrásból And származnak. that's the main problem, Ez a fő problémám. right? However, very interesting because De az nagyon érdekes, they say that Azt mondják, ketones are hogy a very ketonok important for my brain, right? nagyon fontosak az agyunk The számára. ketones are very important for my kidneys or Nagyon my fontosak a liver, right? vesélyünk, a májunk számára. That's why they recommend keto diet. Ezért ajánlanak ilyen keto étrendet. However, they never told us De az soha nem mondják, ezek ajánlják. when I am fasting for Ugye amikor more én than böjtölök, 12 hours, koplalok, tehát több mint 18 órán, vagy legalább 18 I am óráig, going to be producing ketones. akkor én is ketonokat termelek. I will be in the ketogenic diet,
Én is tehát valójában egy ketogén étrendet or ketosis követek, ketózis állapotába kerülök, without eating meat, és anélkül, hogy húst tennék, because my liver produces ketones mert hogy a májam termeli a ketonokat, when my blood glucose is low. amikor a cukorszint alacsony. And something very important for the brain, these ketones És is ami nagyon fontos az agyunk számára, that it's another source of energy for your brain. hogy ez egy energiaforrás, nagyon fontos energiaforrás So agyunk individuals számára. with dementia, Olyan embereknél, akik demenciával or küzdenek, individuals when they have like, for example, 65 years and above, vagy azok, akik 60 év felettiek már, they need to be taking care of their brain. nekik vigyáznunk kell az agyukra. Having all these hours of, at least 6 hours of mild ketosis every day, Hogyha legalább 6 órát vagyunk ebben az enyhe ketózisos állapotban, is going to give to my brain ez tehát az agyunk számára another source of jótékony energy hatással lesz. in A the energiaforrás form of ketones. biztosít. Okay? Ezek a ketonok. So yeah, the problem with the keto diet is that A probléma a keto étrendben, we are ketogén eating only étrendben, fat. hogy That's the problem. csak zsírt fogyasztunk. And guess what? Individuals with eating only fat, És they azok a lose weight. személyek, akik csak zsírt fogyasztanak, valóban lefogynak. They lose weight. Valóban lefogynak. They do. The first month they are going to be Az első like, hónapban, I don't való. know, 5, 7, 8 kilograms. 5, 6, 7, 10 kilót is leadnak. Why? Because fat is not going to increase the insulin levels. Mert hogy a zsír nem fogja növelni az inzulin And szintjüket. the insulin is a hormone that's just trap fat. De a inzulin ugye egy olyan hormon, ami vonzza a zsírokat. However, they found De azt is találták, that after 1 month of the keto diet, hogyha egy hónapnál is tovább vagyunk ketogén étrenden, individuals continue losing weight, továbbra is történik a fogyás, but not from fat, de már nem a zsírt fogja leadni ez a személy, from proteins, hanem a fehérjéket, from amino acids, I aminósavakat, mean from the muscles. az izmokból. And we don't want that. És erre nincs szükség, ezt nem Okay? That's szeretnénk. the problem with the keto diet. Ez a probléma a ketogén étrenddel. But if you are interested in producing or having ketones in your body, De ha szeretnénk azt elérni, hogy ketonok termelődjenek a testünkbe, fast more than 10 hours every day, and you are akkor gonna be losing böjtöljünk 10 óránál többet minden weight. nap. Yeah, it's a normal process. Egy teljesen természetes folyamat. All right. Yeah, that was a good question. Jó Okay. kérdés volt. Rest and cancer. Yeah. A pihenés és a rák. Kérdeztetek még valamit? Can I ask a question? Yeah. Tessék. Kollagént mivel lehet előállítani? Mit? Micsodát? Kollagén. How can you produce collagen? Collagen. Collagen for vegetables? That's a hard question because collagen. Ez at nehéz the end, kérdés. it's related with the structure of an animal cells. Okay. Yeah. Ugye a kollagén állati sejtekkel However, one of függ the össze. main things in order to have a good structure of your collagen is going De to ahhoz, be hogy vitamin C. jó legyen a kollagénnek a szerkezete, a You need C-vitamin vitamin C szükséges. in order to preserve the collagen, okay? Ahhoz, hogy meg tudjuk őrizni a kollagént a testünkbe, C-vitaminre van So I am szükség. not sure if you can find collagen in plant, right? Tehát kollagént valóban nem találhatunk But növényekben, definitely you should be taking vitamin C, C-vitamint viszont but fogyaszthatunk. not like a vitamin, but more with your fruits, from your Nem fruits. táplálékkiegészítőként, hanem inkább az étrendünkön keresztül. All right. What about rest? What about sleep? Mi a helyzet a pihenéssel? Well, remember that there is Emlékezzünk erre. a compound. It's called melatonin. Van egy ilyen anyag, amit melatoninnak And hívunk. melatonin is one of the best antioxidants. Melatonin az egyik legjobb antioxidáns, Okay, and it's going to be produced at night és ez éjszaka fog termelődni by your brain. az agyunk által, agyunk termeli. As soon as it's getting dark, Ahogy besötétedik, sunset, hát naplemente, the melatonin is going to start to rise. akkor a melatonin szint elkezd növekedni. And then this melatonin is going to help me sleep better. És a melatonin segít abban, hogy jobban aludjak.
But guess what is going to stop the production of melatonin? Találjuk ki azt, hogy mi okozza a melatonin termelődésnek a leállását. Csoda? Night shifts. Well, bright light. Erős fények. Bright light. Erős fények. Okay? Bright light. Tehát nagyon, nagyon igen, erős fényhatások. For example, that's what I'm Például- saying. A nice walk, it can be at sunset time. Egy jó séta a naplemente when it's getting környékén, dark, right? mikor más besötétedik, But you start to produce melatonin. elkezdődik a melatonin termelés, But as soon as you get into your house, bemegyünk a házba, you turn on all these lights. Right? felkapcsoljuk a villanyt, You turn on the television program. bekapcsoljuk a tévét, You turn on the computer. számítógépet, You are with your cell phone. telefont, And this bright light is going ezek to az erős counteract fények the production ellensúlyozzák, of melatonin. tehát akadályozni fogják a melatonin And that is termelést. not a surprise, friends, that we are not able to sleep. És hát ezután nem csoda, hogy nem Because all tudunk the aludni. melatonin production is just Lecsökkent a melatonin termelés. Tehát akadályozzuk a melatonin termelést. very important going to bed to sleep Nagyon before fontos, 10 hogy p.m. and 3 a.m. Este 10 és 3 között aludjunk. Before 10 p.m. A 10 előtt menjünk, este 10 előtt menjünk ágyba. We are going to be producing these Hogyha natural killer cells. megfosztjuk magunkat az alvástól ebben az időszakban, akkor lecsökken a természetes ölősejteknek az aktivitása. And these cells, they are going to attack cancer. Ezek a by- sejtek támadhatják meg a rákot. And if we are not sleeping around this time, friends, És ha we nem are not producing alszunk, these cells. nem termeljük ezeket a sejteket. Okay? Another way to produce melatonin during the day Egy másik módja annak, hogy melatonin termeljünk napközben inside my tissue a szöveteinkben, is going to be doing sunbathing, being Uh, outdoors, okay? ha kint vagyunk, napozunk, Remember, that's the best antioxidant. emlékezzünk arra, hogy a legjobb antioxidáns We can ez. prevent the oxidation of my cells promoting Tehát cancer. megakadályozhatjuk a sejteknek az oxidálódását, ami a rákhoz vezet majd. We almost finished. Már majdnem befejeztük. And treating cancer A rák kezelésében and being or talking with people for the last 11 years, ahogy beszélgettem emberekkel az elmúlt 11 évben, I don't want to overlook one of the main important causes of cancer, nem akarom szem elől veszíteni a legfontosabb okát a ráknak, which is stress. ami a stressz. Okay? Emotional issues. Tehát ezek érzelmi kérdések. 90% of all the diseases, they are going to be originated A in the betegségeknek 90%-a az agyból, az mind. I értelemből have származik. seen individuals, they have been vegan almost all their life. Láttam embereket, akik egész életükben vegánok voltak. They have been exercising almost all Testmozgás their life. végeztek végig az egész életükben. And they develop cancer. És rákbetegek lettek. Why? Miért? Well, stress. A stresszből. Genes? Hát jó. Yeah, genetic. Igen, Exactly. Mutation. azok is persze fontosak, vannak, And stress is one of the main parts de a stressz in order to change your genetics. pontosan az egyik legfőbb tényező a géneknek a That's megváltozásában. very well documented. Ez nowadays. nagyon alaposan dokumentált So yes, tudományos I want to be dolog. honest with you as well. Sorry? I want to be honest with you. Szeretnék őszinte lenni önökhöz. We need to eat well, yeah. Szükséges, hogy egészségesen We need to táplálkozzunk. exercise, definitely. Testmozgást is kell végeznünk. We need to go to bed early before Korán le sleeping. kell feküdnünk, But also we need to have peace. de békességre is szükségünk van. Itt, fejben. Friends, if I don't have peace here, Ha nincs itt I don't have békesség, anything. sorry, I don't have anything. akkor semmim nincs. I can be inside of a prison. What? I can be inside of a jail, in a prison, Lehetek egy börtönben, and having freedom in my conscience.
És ott is béke lehet a lelkiismeretemben. But I can be walking around the streets De lehet valaki, hogy kint sétál az utcán, and being a slave of my thoughts, és mégis a saját gondolatainak a rabszolgája. not having peace. Nincs békéje. In one word, that Ha is egy- going to be very important in this Egy situation, szó, ami nagyon fontos ebben a helyzetben. is going to be lack of forgiveness. A megbocsátásnak a hiánya. Friends, many times we believe that when we are not forgiving, Nagyon someone sokszor hurt me, hisszük, vagy gondoljuk azt, hogy valakinek nem bocsátunk meg, we believe that we are giving them poison. akkor azt mondhatjuk, hogy olyan, mintha mérget adnánk neki. But holding all this negativity in my heart, in my brain, És hogyha sok negatív dolgot a szívünkbe tartjuk, tároljuk, who is drinking the poison is me. akkor aki a mérget issza, az én magam vagyok. It's very important to Nagyon have this fontos. sense of forgiveness. Hogy megbocsátóak legyünk. Ki kell kiabálni, és el. Maybe you have to talk it out. You have to, your anger, you have to talk, express it. Yeah. The Bible mentions in Isaiah 26:3 it says, "Thou Bibliában- wilt keep me in perfect A peace, Bibliában olvasunk egy helyen, Ézsaiás könyvében, whose mighty stays on thee." megtartja őt tökéletes békében, akinek az elméje benned bízik, Because he trusts in thee. mert bízik benned. I hope that we can take care of my mind, of our mind. Bízok benne, hogy tudunk vigyázni a mi agyunkra, elménkre. I hope that we can take care of my heart. Bízunk benne, hogy a szívünkre is oda tudunk figyelni. And David, Dávid, when he was in the very dark situation, Dávid király, ugye nagyon nehéz helyzetben volt egy he alkalommal, wrote this, and he akkor said, írta ezt az egyik Zsoltárban, "Search me, vizsgálj meg engem, O God, Úram, and know my heart. és ismerd meg szívemet. Try me and know my thoughts, Próbálj meg engem, és ismerd meg gondolataimat. and see if there be any wicked way in me, És lásd meg, hogy van-e bennem valamilyen gonoszság. and lead me in that way everlasting." És vezess engem az örökké valóság ösvényén. God is telling me He's going to give us peace. He's going to give us Isten peace. azt mondja, hogy ő békességet ad He neki. said, "Come unto me, Jöjjetek én hozzám, azt is you who mondja. labor are heavy laden, Akik megfáradtatok és megterheltettetek. and I will give you rest, És én békességet adok néktek. and I will give you peace." Békesség. The only condition is what? Ami, Learn from me, az egyetlen feltétel, ugye, amit hozzátesz, hogy tanuljatok tőlem. for I am gentle Mivel én szelíd and vagyok, lowly in heart, és alázatos szívű. and you will find rest for És your soul. békét találtok a lelkeiteknek. That's our goal. Ez a célunk tehát. That's the way how we're going to have freedom Így lesz tehát szabadságunk, így leszünk szabadok. from here, Itt, from my past. a múltunktól. And when I love with that conditions to everyone, És amikor szeretetet fejezek ki mindenki iránt, without expecting anything, anélkül, hogy bármit várnék ezért cserébe, I will have freedom. akkor szabad leszek. And that's one of the main important parts in order to have completely health. És ez a legfontosabb eleme annak, hogy teljes egészségre So tegyünk thank szert. you, and you can apply these principles. Köszönöm a figyelmet, és hát alkalmazhatjuk ezeket.